képviselő. Szépen, tisztelt elnök úr, tisztelt országgyűlés! Harangozó képviselőtársamnak szeretném javasolni, hogy fáradjon ki a terembiztosi szolgálathoz és vegye át azt a véres bakancsot. Valószínűleg hiányzik egy 2006-os verőlegényük lábáról, amit az előbb itt elhelyezett. Másrészt pedig szeretném leszögezni, mielőtt elmondanám a beszédemet, hogy a Orbán Viktor miniszterelnök úr, a kormány és a Fidesz-KDNP többször hangsúlyozta és hitet tett az mellett, hogy a legerősebb legitimációs forrásnak, a legerősebb legitimációs intézménynek a népszavazást tartja. Ezért volt az, hogy néhány évvel ezelőtt a népszavazási intézményen keresztül sikerült meggátolnunk abban az elvtársakat, hogy bevezessék a kórházi napidíjat, a vizitdíjat és a tandíjat. És ezért kezdeményeztük azt, hogy az internacionalista összefogás keretében szintén hazai elvtársi támogatás mellett Magyarországra lehessen telepíteni, betelepíteni azokat az illegális migránsokat, akiket egyébként európai vezető baloldali politikusok hívtak meg ide az országba, tehát a kötelező betelepítési kvóta ellen is népszavazáson fogunk dönteni, és ezért van az, hogy kijelenthetjük, hogy amennyiben a vasárnapi nyitvatartásról lesz népszavazás, akkor az ott meghozott döntést azt a kormány és a Fidesz-KDNP teljes egészében el fogja fogadni és támogatni fogja. Tisztelt Országgyűlés! Akkor azonban, amikor azt mondjuk, hogy a köznevelés középpontjában a gyermekeknek kell állniuk, akkor azt is mondjuk, hogy a gyermek jogosult a testi, szellemi, lelki, érzelmi biztonságra. Az iskolában első a gyermekek érdeke. És azt is jelenti, hogy a felnőttek nem használhatják eszközként a gyerekeket olyan helyzetekben, amelyek átlátása tőlük nem várható el, annak felelős mérlegelésére nem lennének képesek. Egy gyermek ismeri családjának belső viszonyait, mégsem terhelhetők rá azok a döntések, amiket a szüleiknek kell meghozniuk. Ilyenek például egy ingatlanfedezetű banki hitel felvétele, a szülők munkahelyi problémáinak lehetséges megoldásai, de akár az őket érintő iskolai szervezésű külföldi nyaralások, vagy a saját egészségüket érintő kérdések eldöntése. Ugyanis a gyermek kiskorú és korlátozottan jogképes, a törvények értelmében sem érett még meg arra, hogy ezeket a kérdéseket teljes egészében átlássa, és ezeknek a döntéseknek a terhét, felelősségét cipelje, vagy játékosan jópofáskodva felelősség nélkül köteleződjön el. Tisztelt képviselőtársaim! Kimondhatjuk, hogy mindenekelőtt a szülők, de az iskolával összefüggésben a pedagógusok felelőssége is, hogy olyan ügyekbe ne késztessék állásfoglalásra a gyermekeket, amelyekhez felnőtteknek mérlegelése, döntése szükséges. Még akkor sem, ha vita van közöttük. Az apa és az anya közötti családi nézeteltéréseket, az igazgató és a tanítók közötti szakmai vitákat, a munkáltató és a szakszervezeti érdekkülönbözőségeket nem a gyerekeknek kell megoldaniuk. A felnőttek konfliktusait nem lehet gyáván mögéjük bújva, vagy számítóan rájuk hivatkozva kezelni. A felnőttek dolgában nem a gyerekeknek kell igazságot tenniük, a pártpolitikának meg végképp nincs helye az iskolában. Volt olyan akár elsőosztályos kisgyermek, nem is egy, aki szülői jóváhagyással maradt otthon a múlt hétfőn. A gyerekek a hírek szerint az ellen tiltakoztak így, hogy sok a tananyag. A didaktika, a tanítás-tanulás egysége alapján azonban mindenki előtt világos, hogy a gyermek csak a maga szemszögéből tudja megítélni, hogy mi a sok és mi a kevés. A tanítás mesterségbeli tudást igényel, felsőfokon oktatott szakma, amióta világ a világ, nem csekély számú több diplomás, nyelveket beszélő, a nemzeti elvárásokat és a nemzetközi szakmai trendeket is jól ismerő pedagógus alkotja meg a központi tanterveket. De volt ennek a múlt heti hétfői pedagógus tüntetésnek egy furcsa mozzanata is, a kötelező, illetve az ingyenes ebédeknek a le nem mondása. Csepelen a polgármester úr arról tájékoztatott engem, hogy ez összesen 598.210 forintba, 598.210 forint közpénzbe került. Most tisztelt ellenzéki képviselőtársaim, tisztelt szakszervezeti vezetők, ez az ára annak, ha beviszik a politikát az iskolába, ez az ára annak, hogyha gyerekeket késztetnek arra,
hogy ők vállalják fel azt a mondanivalót, amit a felnőtteknek egymás közt kellene megbeszélniük. Azt gondolom, leszögezhetjük ennek a fényében is, hogy a politikának az iskolában nincs helye. Köszönöm szépen!